Mindenünk az önbizalmunkból indul ki, ha ez van, akkor sikeresebbek vagyunk, mint a többiek. Ha nincsen, akkor rosszul érezzük magunkat a saját bőrünkben is. Ez kihat az árazásunkra, a tárgyalásaink, a megbeszéléseink sikerességére. A vállalkozói önbizalom lesz a mai témánk, vendégem pedig Knapek Éva, klinikai szakpszichológus. Tarts velünk! Ha valaki hallgatja ezt a podcastet, és érez egy erős ellenállást, és elkezdi most azt gondolni, hogy a Knapek Éva hülye, meg hülyeséget beszél, az lehet, hogy egy jel arra, hogy ezzel a témával van valami dolgunk. Vannak-e arra bármiféle praktikák, trükkök, hogy az önbizalmat egy kicsit javítsa? Elhagyatástól való félelem, ott hagyja a munkavállaló. Ez így meg tudja pendíteni ezeket a traumákat. Ő legalább 5000 olyan üzenetet kapott, hogy ölje meg magát. Nem is vagyok benne biztos, hogy ez lesz a legnépszerűbb adása ennek a podcastnek, mert nem szívesen néznek rá feltétlenül erről. Úgyhogy valóban azt gondolom, hogy az érzelmi bántalmazás szintjéig is el tud jutni a komment szekció. Akkor is kiérződik az önbizalomhiány, ha nem feltétlenül tudatos, hogy ez ott húzódik az adott probléma mögött. Ha népszerű akarsz lenni, akkor ne segíts az embereknek. Nem leszek népszerű ezzel sem, amit most mondani fogok. Nincs olyan, hogy mindenki szeret. Nincs. De az igazi önbizalom nem az, hogy tudom, hogy mindenki szeretni fog, hanem az, hogy okés vagyok azzal is, ha nem. Nagyon sok vállalkozói dolognak, például az árazásunknak is az alapja az önbizalom, és az önbizalom hiány egy olyan dolog, ami sikertől független igazából. Tehát én látok olyan embereket is önbizalom hiánnyal küzdeni, akik objektív mértékkel mérve elég sikeresnek mondhatóak, és ezzel szemben látunk olyan embereket is, akiknek mondjuk feltétlenül még nincs mire önbizalomuk legyen, mégis van. Hogyan látod most az emberek hány százaléka szenved önbizalom hiányban, hogyha a vállalkozókra szűkítjük ezt a kérdéskört? Ilyen kutatást egyébként nem ismerek konkrétan, hogy hány százalék, úgyhogy azt nem fogok tudni mondani, de azt is érdemes szerintem a pszichológusokkal kapcsolatban tudni, hogy mi mindig torzítunk abban a tekintetben, hogy azokkal szoktunk találkozni, akinek problémája van, és azokkal az emberekkel, akinek nincs problémája, nem találkozunk. Szóval vélhetően egy pszichológus megélése az mindig az, hogy felülreprezentálódni látszódik az adott probléma. Viszont azért elég sok vállalkozói közösségben mozgom, és beszélgetek olyanokkal is, akik nem az ügyfeleim, nem a klienseim, nem vásároltak tőlünk semmit, és én azt látom, hogy még akkor is kiérződik az önbizalomhiány, ha nem feltétlenül tudatos, hogy ez ott húzódik az adott probléma mögött. És hogy szerintem ez egy jóval mélyebb probléma gödör, és jóval nagyobb feladat, amit meg kellene oldani, hogy megoldódjanak a nehézségeink, elakadásunk vállalkozóként, mint amennyire erre szívesen és tudatosan ránéznek a vállalkozók, mert azért én azt látom a vállalkozókon, hogy van már egy valamilyen megdolgozottsága mondjuk az ő bátorságuknak, önbizalmuknak, viszonylag jól viszik az életüket stabilan, és nem fogalmazódik meg bennük, hogy itt valamin el kéne gondolkodni, pszichológiailag rá kéne nézni, hát tök jól vagyok. És mégis ott húzódnak a mélyben szerintem ezek a kis bizonytalanságok. És te ezt látod kívülről mondjuk egy emberrel való beszélgetés során, hogy neki önbizalom hiánya van még akkor is, hogyha ezt nem vallja be magának se? Nem úgy járok-kelek a világban, és senkit se szeretnék megrémiszteni, hogy én így állandóan szkennelem az embereket, hogy akkor kinek mi baja van, de hogy amikor vállalkozással kapcsolatos üvegplafonokról vagy döntésekről beszélgetünk közösségekben, akkor meg lehet sejteni, hogy nem biztos, hogy csak a hangoztatott indoklás a valódi ok a mögött, hogy mondjuk valaki nem akar csapatot építeni, hanem lehet, hogy egy önbizalommal kapcsolatos vagy bizalommal kapcsolatos elakadás, hogy fél attól, hogy elmennének, fél attól, hogy abból nagyon sok probléma fog adódni, és hogy fogja ő azt kezelni érzelmileg, és ezért inkább bele se vág abba, hogy felvegyen embert. És ilyenkor az emberek sokszor, vállalkozók is nem azt mondják maguknak, ami az igazi ok, hogy tartok az elhagyástól, és ez egy iszonyú mély téma, hogy elhagyatástól való félelem, ott hagyja a munkavállaló. Ez így meg tudja pendíteni ezeket a traumákat, de ez nem egy könnyen tudatosítható téma, és nem is vagyok benne biztos, hogy ez lesz a legnépszerűbb adása ennek a podcastnek, mert nem szívesen néznek rá feltétlen erre az emberek. Ez kicsit olyan, hogy mindenkinek van önbizalma, meg ez egy olyan téma, amivel nem kell foglalkozni, mert ez adott, és akkor azt vesszük észre. Én például a marketingben is elég masszív mennyiségben látom azt, hogy tőlünk várják el mondjuk az ígéreteket,
vagy azt szeretnék, hogy Tamás mondjad meg, hogy ez meg fog-e történni, vagy sem, és hogy én is nagyon sokszor visszavetítem ezt oda, hogy lehet, hogy ő nem hisz abba, hogy mondjuk képes elérni egy adott eredményt. Tartunk egy webináriumot, nagyon egyszerű példa, soha életében nem tartott 100 főnél nagyobb webináriumot, elkezdünk marketingezni, én elmondom, hogy nagyjából mik a számok, mik a költségek, stb. És akkor lehet, hogy irreálisnak érzi, hogy mondjuk 300 fő is ott lehet a webináriumon, szimplán azért, mert mondjuk önbizalom hiánya van. Igen, és mondjuk fél a kudarctól, úgyhogy nem ismeri kitűzni ezt a célt, hogy utána ne érezze rosszul magát. Szóval nagyon sokszor alacsonyabb célt tűznek ki. Vagy olyan irreálisan magasat, amire szintén lehet azt mondani, hogy oké, végül is ez a kitaláláskor is irreális volt, semmi baj, hogy nem értem el, és hogy a reálisnál picit magasabb, ami így húzná felfelé az embert, hogy akkor, ha már szeretné nem tudom, motiválóvá alakítani a saját környezetét a vállalkozásában, azt szerintem ijesztő sokaknak. Mindketten tartalomgyártásban foglalkozunk, te egy picit intenzívebben, én még kevésbé, de azért kapunk kritikákat, véleményeket, vagy ilyen kedves megjegyzésbe fogalmazott kritikákat. Ezt érezzük mi is. Ezekkel való megküzdés szerinted mennyire nehezére esik egy vállalkozónak? Ismerek olyan nagyon sikeres, akár országosan ismert vállalkozót is, aki azért nem kezd tartalomgyártásba, mert tart ezektől. És azt gondolom, hogy itt tényleg jogos félelem van azzal kapcsolatban, hogy bántóak lesznek az emberek, mert látjuk a komment szekciókat nagyon sok témában, senkit nem kímélnek, nem nagyon érzik azt, hogy bármire is vissza kéne fogni magukat, hogy ne lennének feljogosítva. Úgyhogy valóban azt gondolom, hogy az érzelmi bántalmazás szintjéig is el tud jutni a komment szekció, a kibeszélő fórumok, stb. Úgyhogy az, hogy ettől valaki tart, és erre nincs felkészülve, azt szerintem egy részben jogos félelem. Mármint nem csak részben, hanem ez egy jogos félelem, és egyúttal azt is gondolom, hogy meg lehet tanulni, kezelni. Annál is inkább, mert tapasztalom, hogy lehet úgy is élni, hogy egy csomó ember félreinterpretálja a szándékainkat, kiforgatja a szavainkat, és ettől még mondjuk nem feltétlen kell rosszul érezni magunkat, hogy akkor most mi tényleg rossz emberek vagyunk, vagy rossz a szándékunk, de ehhez szerintem eléggé stabilan kell ismerni magunkat, meg kell tanulni magunkat hitelesíteni, hogyha valaki elkezd torsztükröt tartani nagy mennyiségben, akkor az ne vigye el az én képünket, meg hogy ne az legyen a fontos a nap végén, hogy oda menjek, és az összes kommentbe kikuráljam, hogy mindenki gondol rólam rosszat, mert az még mindig az önbizalomhiány jele lehet, hogyha én még így az összes hamis vádat így akarom, hogy ez nem feltétlen arról szól, hogy én nem feltétlen csak arról szól, hogy milyen bátor vagyok, hogy szembenézek ezekkel a kommentekkel, és velem aztán ezt meg lehet beszélni, bár azt látom, hogy kelt egy ilyen pozitív benyomást egyébként az olvasókban, és ezt nem vitatom el, de hogy arról is szólhat, hogy bírok azzal aludni, hogy nem mindenki szeret engem. És hogy az igazi önbizalom nem az, hogy tudom, hogy mindenki szeretni fog, ezt Christina Grimmie mondja, hanem az, hogy okés vagyok azzal is, ha nem. Hallgattam egy podcastet, Mr. Beast volt benne, akinek a legtöbb feliratkozója van YouTube-on, tehát szerintem már ilyen 400 millió környékén, ami hihetetlen szám. És ő azt mondta ebben a podcastben, hogy ő legalább 5000 olyan üzenetet kapott, hogy ölje meg magát. Ja. Pedig rengeteg olyan dolgot csinál, ami pozitív a világnak, tehát van egy ilyen alapítványa, és akkor ott nem tudom, embereknek műteti meg a szemét, házakat épít. És ő úgy fogalmazta meg, hogy ha népszerű akarsz lenni, akkor ne segíts az embereknek. És az amúgy elég így mélyen ütött. És hogyha még csinálunk egy kampányt, akkor nekünk sokszor így mérőszám is ilyen szubjektív oldalról, hogy milyen kommenteket, milyen megjegyzéseket kapunk, mert hogyha valamit nem csinálunk úgy igazán jól, akkor az olyan lapos marad, és az emberek így elsiklanak fölötte. De hogyha valamire nagyon sok kommentet, akár pozitív, akár negatív oldalról kapsz, akkor legalább látod, hogy az üzeneted az átment egy bizonyos rétegnek. Persze nem biztos, hogy azt a réteget akarod elérni, de én azt gondolom, hogy ez tényleg az önfelvállalás, önazonosság szempontjából egy nagyon kulcs tényező, hogy ha elkezded
azt mondani, amit tényleg gondolsz, azt kommunikálni, amiben tényleg hiszel, és hiteles vagy ezekben a dolgokban, akkor szükségszerűen állást foglaltál kérdések mellett, és nemet mondtál dolgokra. Ezzel megosztó leszel. Ha mindig mindenben puhán fogalmazol, és nem mered felvállalni, mit gondolsz, mely értékek fontosak neked, és mely értékekkel nem tudsz azonosulni, akkor lehet, hogy sokkal többen fognak szeretni, de hogy nem biztos, hogy kifejezted azt, ami igazán érték neked, és hogy tényleg azok kapcsolódnak hozzád, akikkel nem is tudom, azonos az értékrendetek. Tehát, hogy lehet, hogy egy nagyobb népszerűség úgy általában, de nem biztos, hogy az a specifikus célközönség, akinek a leginkább szüksége van arra, amit te mondasz, meg akik a leginkább tudnak veled azonosulni, és ez a magánéletben is így van. Tehát, hogyha te elkezdesz értékek mentén felvállalni bizonyos konfliktusokat, akkor az szükségszerűen fogja hozni, hogy nem fog mindenki szeretni. És ahogy tehát, hogy szerintem itt van a kulcs, hogy így akarom-e, hogy mindenki szeressen, vagy meg tudom azt fogalmazni magamnak, hogy nekem fontosabb, hogy az értékrendem szerint ahhoz hiteles legyek, és azt szerint éljek, és akkor viszont tényleg lesznek, akiknek az nem fog tetszeni. És pont ezért gondolkodtam el ezen az egész gondolatmeneten, amit a Jimmy mondott, hogy nincs olyan, hogy mindenki szeret. Nincs. Tehát ez egy ilyen illúzió, amit el akarunk érni, hogy ne legyenek negatív dolgok. És ami szerintem nagyon-nagyon érdekes tartalomgyártásnál. Csinálsz egy podcastet, egy videót TikTokra, bármit, és látja több ezer ember, vagy több százezer, vagy akár te esetedben akár milliók is. És nagyon sokan hálásak ezért, de csöndben vannak, és nem kommentelnek. És van egy ember, aki meg odaírja, hogy mit tudom én, milyen hülyén beszélsz, vagy milyen, nem tudom, kövér vagy Vagy hülyeségeket mondasz, így a user 96852 ezt mondja, és hogy te ezt így magadra veszed, és azt mondod, hogy oké, akkor én hogyan tudnék mondjuk a usernek jobban megfelelni, és én ezt akkor veszem észre nagyon sokszor, amikor van mondjuk egy kampány, egy ügyfél kirakott egy hirdetés videót, és elindult. És ott elkezdenek megjelenni mondjuk negatív kommentek. És hogy azt mondja, hogy inkább szedjük le mondjuk azt a contentet, ami tök jól hozza mondjuk a feliratkozókat, vevőket, stb., mert elkezdtek megjelenni ezek a trollok alatta, és gyakorlatilag hoz egy üzletileg irracionális döntést, szimplán azért, mert a kritikát nem tudja úgy kezelni, ahogy kéne. Abban sem vagyok biztos, hogy a hirdetési videók alatti kommenteket olvasnia kell a vállalkozóknak, akik titeket megbíznak ezekkel, szóval, hogy szerintem az is az önvédelem és az egészséges önértékelés egy formája, hogy nem megyek oda troll kommenteket olvasni, ahol nem lehet az én önértékelésem forrása, mert ezek az emberek azt se tudják, hogy ki vagyok. Ezzel együtt nyilván fontos a visszajelzésre is építeni, csak azt gondolom, hogy tényleg érdemes azoknak a visszajelzésével foglalkozni a szűkebb környezetben, aki tényleg ismer, és olyan kapcsolatokat kialakítani, amiben számíthatsz arra, hogy meg fogják mondani, hogyha hülye vagy. És szerintem ez kulcsfontosságú. És szerintem az is kulcsfontosságú, hogyha van egy kimunkált értékrended, nem egy olyan, ami csak egy várándítással annyit jelent, hogy jó, mindegy, engem nem érdekel, nekem ez nem fontos, én szerintem jól csinálom a dolgokat, hanem hogy megrágod, hogy a számodra fontos alapértékek mentén rendben vagy-e azzal, amit mondtál, meg amit csináltál, és jól alszol, akkor se gondolom, hogy a kommentekből kell tájékozódni arról, hogy mi van, ha mégis rosszul csináltad. Ha még nem tetted volna meg, és tetszik az adás, kérlek támogasd a munkámat azzal, hogy feliratkozol. Köszönöm. Vannak-e arra bármiféle praktikák, trükkök, hogy az önbizalmat egy kicsit javítsam? Tehát ezt tudod, ez kicsit olyan, hogy fogadd el önmagad. De basszus, nem tudom, mert belenézek reggel a tükörbe, és nem azt látom, akit szeretnék. És ez nyilván mentális oldalon is megvan nagyon sok embernél, hogy hú, a másik sikeresebb, hú, már kevesebbet dolgozik, mégis több eredménye van, nem érdemli meg, én is biztos, akkor velem van a probléma, hogy ezeket hogy lehet tudatosan javítani? Nem leszek népszerű ezzel sem, amit most mondani fogok, de szerintem ezek olyan mélyen meghúzódó elakadások, amiket nem a tippek és a trükkök fognak igazán rendezni, hanem tényleg egy hosszabb és mélyebb önismereti folyamat, egy segítővel, aki mellett biztonságban érzed magad annyira, hogy ránézz arra, hogy mi mindent szégyelsz, vagy a belső kritikusod mi mindenre tesz negatív megjegyzéseket, és hogy azt megtanuld magadban kezelni. Ez egy elég komoly belső kritikussal, belső gyermekkel,
zajló munka. Persze ki, hogy konceptualizálja ezt, szerintem vállalkozóknak a vállalkozók egy részének ezt hallani ilyen kínai, meg furcsa, meg érthetetlen, hogy miért ezt mondom, de hogy szerintem ez az Instant Business podcastben nem biztos, hogy olyan jól hangzik, viszont szerintem mind tudunk vele azonosulni, hogy az igazán tartós eredmények azért nem egyik napról a másikra jönnek. És ebben a tekintetben szerintem megéri megizzadni a tartós eredményért, hogy átdolgozzam a bizonytalanságaimat és segítővel. Mennyire nehéz ezt beismerni magadnak? Ugye azt szokták mondani, hogy a gyógyulásnak, vagy bármilyen addikciónak a kezelésének az első pontja, hogy rájössz, hogy fú basszus, nekem mondjuk alkohol problémáim vannak. Ez is egy ilyen, hogy fölismerem magamon, hogy önbizalom problémáim vannak. Hogyan tudom egyrészt érzékelni magamon a tüneteket, és hogyan tudom, hogy ez mondjuk önbizalom hiányra vetíthető vissza? Elsősorban szerintem, ha valaki hallgatja ezt a podcastet, és érez egy erős ellenállást, és elkezdi most azt gondolni, hogy a Knapek Éva hülye, meg hülyeségeket beszél, az lehet, hogy egy jel arra, hogy ezzel a témával van valami dolgunk. Nem azért, mert hogy tehát ez nem miattam van így, hanem egyszerűen arról van szó, hogy nehéz témákkal, ha még nincs kapacitásom szembenézni, akkor jöhet egy ilyen reakció, hogy dühös leszek, miatta leértékelem azt az adott témát, és ez lehet egy jele annak, hogy foglalkoznunk kell vele, és lehet, hogy nem most, mert ha ilyen ellenállás van bennünk, akkor ennek még majd idő kell. Ezzel együtt szerintem az is lehet egy ilyen jel, hogy mennyire sokszor alszunk rosszul, kattogunk éjszaka az ágyban vállalkozóként a bizonytalanságok kapcsán. Nagyon sokféle tünete lehet ennek, tehát hogy a szorongás 100-féleképpen jöhet. Izzadás, fejfájás, hátfájás, nagyon sok munka, alacsony árazás, mármint hogy az érték és az ár irreális kapcsolata abban a tekintetben, hogy alul értékeljük a saját szolgáltatásunk vagy termékünk értékét. Nagyon, nagyon sokféle dolog lehet. Szerhasználat, telefongörgetés, sorozatfalás, tehát hogy valamiféle elkerülési tevékenység, amivel elterelem a figyelmem arról, hogy nem vagyok teljesen jól. Ez mondjuk érdekes. Telefongörgetés, meg a éjszakai rossz alvás, az abszolút egy olyan tünet, ami mondjuk rám jöhet, viszont én nem érzem magam feltétlenül önbizalomhiányosnak. Ezt én el tudom dönteni magamról? Én azt gondolom, hogy nem csak az önbizalomhiánynak lehetnek ezek a jelei, és jó, hogy ezt így kérdezted is, mert hogy ezek nem specifikus jelek voltak, csak arra utaltam, hogy az önbizalomhiány okozhat egyfajta szorongást, ami megnyilvánulhat olyan tünetekben, amiket az előbb elsoroltam, de természetesen szorongást nem csak az önbizalomhiány okozhat. Inkább úgy fogalmaznám meg, hogyha vannak ilyen tünetek, akkor nem feltétlenül az önbizalomhiányról kell gondolkodni, csak arról, hogy érdemes lehet dolgozni a saját érzelmi stabilitásunkon. Beszéljünk az örökmumusról, a publikus szereplésről, előadásokról. Ez egy olyan tényező, ahol masszívan megjelenik a stressz is, de ugye vannak ezek a mondások, hogy előbb a gazás halál, mint hogy én kiálljak, nem tudom, x 100 000 ember elé beszélni. Nem vagyok én ilyen narcisztikus. Hogy ez nekem erre nincsen szükségem, az egómnak ez nem kell. Hogy itt mi lehet a hátterében annak, hogy az emberek nagyon-nagyon félnek. És most nem is kell több 100 főre kivetíteni, de akár egy 5 fő előtti prezentáció megtartására is. Egyrészt lehetnek gyerekkori megszégyenítéssel kapcsolatos élmények a háttérben, másrészt azt gondolom, hogy annyira sokféleképpen, és a megszégyenítéssel ez is kapcsolatos, sokféleképpen hallhattuk a felnövekedésünk során, hogy aki magamutogató, az milyen rossz ember és elítélni való, hogy nem szeretnénk, hogy ezt, még ha nem is gondoljuk így másokról, akik színpadra állnak, de nem szeretnénk, hogy rólunk ezt kezdjék el gondolni a környezetünkben, és azt gondolom, hogy ez is egy megdolgozottság kérdése, hogy foglalkoztat-e annyira ez a téma, hogy átengedjem ezt magamon, és megszűrjem, hogy én mit gondolok a színpadra állásomnak a társadalmi hatásáról, annak az előnyeiről, és ezt mondjuk mérlegre teszem-e azzal, hogy
akkor néhány ember meg rosszat fog rólam gondolni, hogy akkor melyik éri meg jobban, tudok-e ezzel az utóbbival kezdeni, bármit is akarok-e, mert teljesen rendben van az is, ha nem akarok, és én egyáltalán nem szeretnék ebbe az irányba menni, de feltételezem, hogy aki ezt az adást hallgatja, az inkább szeretné ezt megugrani, vagy hasonló akadályokat megugrani. Vagy az eredményeit anélkül, hogy meg kéne ugrani ezt az akadályt. Igen, nem feltétlenül kell színpadra állni ahhoz, hogy valaki az eredményeivel elégedett legyen. Mégis azért látjuk azt, hogy a márkaépítésnek, az én márkaépítésnek az eredmények tekintetében nagy ereje van, és hogy ha ezt valaki még hozzáteszi az amúgy is sikeres bizniszéhez, akkor lehet, hogy meg fog lepődni, hogy ez mennyivel jobban, nem is tudom, hat az eredményekre, mint ahogy azt addig gondolta például. Egy nagyon fura gondolatom támadt, miközben hallgattam, amit mondtál, itt a megítélni másokat, és ugye nagyon sokszor látjuk ezt, hogy valaki, mondjuk műsorvezetők, vagy annak, akik a tévében ott vannak, és kialakul róluk egy véleményed. De igazából nem ismered őket, mint egy ember, mégis mondjuk, ha szembe találkozol vele, akkor már egy ilyen negatív figuraként jelenik meg. Ugye nagyon sokszor halljuk vissza ezeket színészekkel kapcsolatban is, hogy ő például a Trónok harcába Cersei Lannistert, hogy utána így megszólták az utcán, hogy nem tudom miért csinálta azt a sorozatban, amit, és hogy így, igen, tehát hogy ugye az emberek így nem feltétlenül tudják elválasztani azt, hogy oké, nekem mondjuk el kell mennem egy előadást tartani, ott vagyunk nagyon sokan, játsszuk a kemény embert, és amúgy a valóságban pedig pont nem ilyen vagy. De ez meg gyakorlatilag egy ilyen önazonossági kérdéskör is tud lenni, nem? Egyetértek veled, hogy ez önazonosság kérdése, és azt hiszem, hogy nem érdemes semmilyen márkaépítés kapcsán másmilyennek mutatni magunkat, mint amilyenek vagyunk. Arról érdemes dönteni, hogy mennyi mindent mutatunk meg magunkból, és ez nem azt jelenti, hogy akkor titkoljuk el az összes gyarlóságunkat vagy hibánkat, hanem hogy mondjuk a magánéletünkről akarunk-e beszélni, és hogy egyáltalán nem kell az én márkaépítéshez a magánéletet kitenni az ablakba. Én azt gondolom, hogy ezt például Kónya Bea is sokszor elmondja. Minden esetre van egy ilyen tévhit az emberekben, hogy akkor most így ki kell magam tenni országvilág előtt, a magánéletemről kell beszélni, mert az az én márkaépítés, és egyáltalán nem, egyrészt. Másrészt, hogy tényleg csak akkor fogunk jól aludni, ha tudunk azonosulni azzal, amit minden nap csinálunk. Szóval eszenciálisan fontos alapértékekre építeni ezt az egészet, a kommunikációt végig gondolni előre, hogy milyen stílusú lesz, mifelé megyek majd. Ha végig gondolja valaki a vállalkozásában a stratégiát és az alapértékeket, akkor fogja tudni azt is hosszú távon újra meg újra hasznosítani döntéseknél, hogy akkor megyek erre, vagy nem megyek erre. És a márkaépítést hozzá lehet igazítani az igazi személyiségedhez, mert nyilván a márkaépítés is a te személyiséged, de hát akkor is egy szűkebb változata, és hozzá lehet igazítani a cég értékeihez is. Úgyhogy szerintem ez nagyon fontos, hogy ez ne legyen hamis. Szerinted mi az az egyetlen dolog ebben a témában, amit itt tanácsként érdemes az embereknek elvinni ebből a beszélgetésből? Szerintem az önismereti munka az igazi game changer. Knapbeck Évi, köszönöm, hogy eljöttél. Köszi. Ha tetszett ez a videó, akkor arra kérlek, hogy iratkozz fel, lájkold be, kommentelj, és oszd meg olyan ismerősöddel, aki fontos számodra. Köszönöm. Találkozunk legközelebb. Jeff Bezosnak is pontosan ugyanannyi ideje van, mint nekünk. Nem kevés időnk van, hanem rosszul osztjuk be. A következő adás a hatékony időmenedzselésről fog szólni. Nézd meg ezt, vagy a többi Instant Business Podcast adást.